Csontváry Kosztka Tivadar 1853. július 5-én született Kisszebenben. 1875-től gyógyszerészként dolgozott és jogot tanult. 1880-ban egy misztikus elhivatás élmény hatására fordult a festészet felé. 1881-ben Rómába ment tanulmányútra, majd évekig patikusként dolgozott, hogy legyen pénze kutató és tanulmányi utazásokra. Első képei 40 éves korában, 1893-ban készültek. 1894-től 41 éves korától tanult rendszeresen festeni Németországban, majd Párizsban. Járt számos európai országban, Egyiptomban, Palesztinában, Szíriában. Stílusát hosszú utazásai és vallásos szimbolikus élmények formálták. Művei a posztimpresszionizmus és expresszionizmus határán állnak. Gyakran tájakat és spirituális témákat ábrázolt. Leghíresebb képei a magányos cédrus és a zarándoklat a libanoni cédrusokhoz. Utolsó befejezett festménye 1909-ben készült Sétalovaglás a tengerparton címmel. 1912-től filozófiai töltetű írásműveket írt, előadásokat tartott. Magányos és mértéktartó életvitelt folytatott, kortársai nem értették intenzív belső világát. A társadalmi elismerés hiánya nem zavarta, teljesen művészetének élt. Külföldi kiállításairól általában elismerően nyilatkoztak, de Magyarországon nem méltányolták, értetlenségben és gúnyban volt része. Ehhez különc mértéktartó életvitele és látnoki profétikus allűrjei is hozzájárultak. Írásaiban említi, hogy köznevetség tárgya volt amiatt is, hogy késői éveiben elsősorban gyümölcsöt és zöldséget fogyasztott, kerülte a szeszt és a mesterséges szereket. Megismerését az is nehezítette, hogy képeit megtartotta. 1915-től egészségi állapota folyamatosan romlott. 1919. június 20-án 65 éves korában hunyt el a budapesti Szent János kórházban verőérgyulladásban. Van, aki szerint éhen halt, de ez nem nyert bizonyítást. Örökösei anyagárban kocsiponyvaként akarták eladni alkotásait, amiket az utolsó pillanatban vett meg Gerlóczy Gedeon építész. Ehhez mérten 2021. decemberében a Titokzatos Sziget című alkotása hazai viszonylatban rekordáron 460 millió forintért kelt el. Csontváry Kosztka Tivadar Jinvíznapon született. A Jinvíz titokzatos, kiismerhetetlen, misztikus, spirituális, intuitív jegy. Csontváry magányos, hosszú, zarándoklatszerű utazásai során és festés közben is gyakran vallásos, meditatív állapotban volt. Gyakran írta le látomásait, intuícióit, hangokat, sugallatokat, melyek művészi hitvallását vezérelték. 1880. október 13-án egy vénycédula hátuljára lerajzolt egy ökrös szekeret. Ezt látva a patika vezető felkiáltott, hisz maga festőnek született. Ekkor Csontváry hangot hallott. Te leszel a világ legnagyobb napútfestője. Életem története című önéletrajzi írásában írta le, hogy ezután a misztikus látomás után fordult a festészet felé. Úgy tekintett a napútfestő üzenetre, mint spirituális küldetésre. Képein a napfénye központi elem. Nem csak a nap útját jeleníti meg kelettől nyugatig, annak minden színpompájában. A nap az élet forrása. A napút a fény útja, melyen az ember az isteni harmóniát keresve jár. Ez a fény felé törekvés, a spirituális fejlődés, a lelki megvilágosodás útja. Képeit a fény, a természet és az isteni rend hármassága hatja át. A kapott sugallatot úgy értelmezte az a feladata, hogy a fény, vagyis az élet az isteni energia megjelenítésével kifejezze az univerzum harmóniáját. Csontváry hitt abban, hogy az intuíció, a fentről jövő szó, az igazi művészi útmutatás. Megtalálta a napút színeket,
világító sárgát, lángoló pirosat, fájdalmas rózsaszínt, borzongató kéket. Csontvári koszkati vadar birodalmában tombol a napfény. Taormina romjain lángol világít az ég a lemenő napfénysugaraitól. Baalbek naptemplomának 6 hatalmas oszlopa napként ragyog. Csontváry 1904-ben készített a Panaszfal bejáratánál Jeruzsálemben című festménye felvetette egyes kritikusokban, hogy a kép hordozza a lappangó skizofrénia jeleit. Bár állítólag voltak hallucinációi, azonban soha nem kezelték elmebetegséggel, ennek lehetőségét későbbi kutatások alapján is kizárták. A skizofréniát régebben összemosták a többszörös személyiségzavarral. Ezért említem meg, hogy a skizofrénia a valóságtól való elszakadást, hallucinációt, téveszméket, zavaros gondolkodást és beszédet, érzelmi elsivárosodást jelent, de nem hoz létre több önálló identitást. Csontváry festészetében skizofrén jellegű vonásnak tartották például, hogy hit abban, isteni küldetése van. A Panaszfal bejáratánál Jeruzsálemben festményen a tér és az idő széttöredezik, mintha a figurák különböző időpillanatokból származnának, és a néző egyszerre több idősíkot és helyzetet látna. Az alakok izoláltak egymástól, mintha mindegyik a saját valóságát élné. Művészi olvasatban ez a spirituális magány kifejezése. Mindenki egyedül áll Isten előtt. A képen nincs központi figura, ami a teljesség és az egység kifejezését szolgálja. A zsidó, keresztény és iszlám motívumok keverednek, a panaszfal olyan, mint egy spirituális kapu, a világvallások találkozási pontja. Csontvárinál mindez inkább misztikus látomás, mint patológia. Nem a fizikai látványt, hanem a belső vízióját festi meg. A 4 oszlopos sorsfejtésben az egyén alaptermészetét, személyiségének középpontját a napmester tükrözi. Megmutatja, hogy érez, reagál, milyen a karaktere. Festészet vonatkozásában ez határozza meg a témát, amihez vonzódik. Az önkifejezést, kommunikációt, alkotást az az elem jelöli, amelyet a napmester táplál. Ez az önkifejezés módja, a stílus és a forma, ahogyan megnyilvánul és kifejezi magát. Egy festő esetében azt mutatja meg, hogyan fest, hogyan bontja ki a témát, milyen stílusban, milyen képeinek a forma és színvilága. Ezen kívül a képlet elsődleges és másodlagos mozgatórugója is meghatározó. A korábban bemutatott Amrita Shergill napmestere Yin Fém. A Yin Fém karakter elegáns, érzékeny, intellektuális, pszichológiailag összetett, mélyreható témák érdeklik. Amrita előszeretettel festett az identitás, nőiség, belső fájdalom témaköreiben. A Yin Fém napmester a vizet táplálja, ez önkifejezésének eszköze. Képletében a víz a legerősebb, legmeghatározóbb elem. Itt a yin víz egyúttal a képlet elsődleges mozgatórugója is. Mindez azt jelenti, hogy Amrita elsődleges hajlama, célja, hogy kifejezze magát, megnyilvánuljon, alkosson. A víz egyik analógiája a festészet, ezt választotta önkifejezésének eszközévé. Stílusa a yin-víz analógiáknak megfelelően érzelmes, intuitív, szétáradó. Itt a víz lélektani mélységekbe hatol. Mindennek köszönhetően intellektuális, mély, titokzatos, kifinomult, érzelmes, melankolikus hangulatú képek jellemzik. A Yin Fém önmagában is hajlamos önvizsgálatra, érzékenységre. A sok víz és a yin víz mozgatórugó belső képekre, érzelmekre, hangulatokra, emlékekre utal. A festészet így szinte lélektani önkifejezéssé válik. A formák gyakran pszichikai állapotokat hordoznak, nem a külső valóságot. A yin-fém yin-víz kombináció nem kontrollálni vagy rögzíteni akar, hanem értelmezni, sejtetni, átélni. Képei nem a világ megfigyeléséből,
hanem saját tudattalanjából születnek, belső intenzitást, tömör hangulatot tükröznek. A Yin-fém napmestert a képletben levő sok és erős víz kimeríti, provokálja, állandó belső nyomást jelentve arra készteti, hogy kifejezze magát, különben belül robban. A festészet itt belső kényszer is, nem csak választott eszköz. Színyei Merse Pál képletében a Yang-fém napmester kemény, külső irányultságú, rendezett, strukturált, logikus jellemet tükröz. Fém a vizet táplálja, ez jelöli az önkifejezés eszközét, ami a hónaposzlop Yang vizeként mutatkozik meg. Itt nem a víz uralja a képletet, Színyei életében nem a festészet töltötte be az egyetlen szerepet, nem csak festett, hanem politikus, parlamenti képviselő is volt. Amennyiben Yin víz az önkifejezés eszköze, mint Amritánál, a stílus kevésbé megfogható, a képek intuitívak, érzelmeket fejeznek ki, az érzelmekre hatnak. Míg hogyha Yang víz az önkifejezés eszköze, a stílus a víz analógiáknak megfelelően lehet ösztönös, változékony, mozgalmas, de ugyanakkor reális, életszerű képeket eredményezhet. A Yin vízhez hasonlóan a Yang víz is álmodozhat, lehet intuitív, de ugyanakkor képes pontosan szétválasztani, mi az álom és mi a valóság. Ő, amit megálmodik, az gyakran meg is valósítja. A Yang jegyek nem belső mélységek felé, hanem kifelé irányulóak. A Yang-fém napmester alapvetően is strukturált, logikus alkat. Színyei Merse Pál képei nem egy látomásos képet, hanem a megfigyelt valóságot tükrözik. Stílusa logikusan felépített, elemző megfigyelésen alapul, tiszta vonalvezetésű, racionális, visszafogott, esztétikai élményre törekvő. Csontváry Kosztka Tivadar Yin víznapon született. Nem önkifejezésre használta a vizet, hanem ő maga a Yin víz. Nagyon spirituális volt, látónak, profétának vallotta magát, és ez a képein is érzékelhető. A képletében levő művészetek csillag is jelöli, hogy formába tud önteni mások számára megfoghatatlan, láthatatlan dolgokat. A Yin víz napmesterű ember kiismerhetetlen, titokzatos, megfejthetetlen. Képeit máig próbálják megfejteni, gyakran rejtett jelentést keresve vízióiban. Például az Öreg halász című képét középen tükrözve megjelenik az ember kettőssége, az imádkozó ember és az ördögi. A korábban már említett Tagzatos sziget című képét, amit 1903 Yin víz nyúlévben festett, rejtélyesnek és talányosnak tartják. A csontvári kutatók a mai napig nem tudták megfejteni, mit ábrázol. Yin víz napmesterrel képeinek témáját látomásai, spiritualitása, transzcendens látásmódja határozza meg. Képeinek többsége nem emberekről, hanem szellemi állapotokról szól. Az elemek körforgása alapján a Yin víz napmester a fát táplálja, ezért önkifejezésének eszköze a fa. A fa elem mutatja meg, hogyan fejezte ki belső világát. Az 5 elem közül a fa kapcsolódik a természethez. Csontváry leginkább természeti képek segítségével fejezte ki magát. Azt, hogy legkönnyebben a fa elem által tudta ezt megtenni, mi sem bizonyítja jobban, mint hogy 2 leghíresebb képe a magányos cédrus, illetve a zarándoklat a libanoni cédrusokhoz. Utóbbi kép témája az a spirituális üzenet, hogy a zarándoklat, a rituálé nem egy földi célhoz, hanem egy másik tudatszintre, Istenhez vezet. Összegezve, Csontváry önkifejezése spirituális, intuícióból, álmokból táplálkozó művészet. Lágy vonalak, metaforikus, megfoghatatlan, misztikus képi világ jellemzik. Aki kedvet érez, természetesen a Yin víz és a fa elem mélyebb analógiáit is keresheti képein. Szeretném megnyugtatni azokat, akik bár kreatívnak érzik magukat, szeretnek kommunikálni, előadni, írni vagy alkotni, de nem találják képletükben a napmesterük által táplált elemet. Csontváry óraoszlopa nem ismert, de képletének többi részében sehol nem szerepel az önkifejezését jelölő fa elem.
Ennek az elemnek azonban, amennyiben kedvező a képlet működésre nézve, akkor nem szükséges megjelenni a képletben. Erre volt példa korábbi videóban egy énekes előadó művész esetén. Másrészt az önkifejezést jelölő elem megjelenhet időszakban. Csontvári esetében, amikor misztikus elhívást érzett a festészet iránt, az Yin-fa napon történt. Majd 1883-tól 1903-ig fa elemű sorsdekádjai voltak, ahol nem csak a Yin-fa és a Yang-fa, hanem a nyúl és a tigris is fa elemű jegyek voltak. 1893 és 1903 között több mint 100 képet festett. Ezt követően egyes évek támogatták spiritualitását és önkifejezését. Harmadrészt, akinek képletében szerepel a fa elem, az önmagában is kreativitást jelöl. A Keresd a kreativitást jeleit képletedben című videó segít eligazodni saját képletedben is. A gyógyszerészet a fa és a vízelemekhez kapcsolható. Faelem a gyógyítás, növekedés, életenergia és gyógynövények világa. A természetes gyógymódok, gyógyító hivatás, különösen ha célja a regenerálás. Gyógynövény alapú vagy holisztikus gyógyszerészet kötődik a fához. A vízelem a kémia, oldatok, folyadékok, laboratóriumi munka, az elemző tudományos gondolkodás. Ide köthető a kémiai, modern gyógyszergyárgya gyógyszerészet. Sok gyógyszerész képletében a fa és a víz kombinációja dominál, mert a víz adja a kutató elmélyülést, a fa pedig a gyógyító szándékot. Festékeit maga Csontváry keverte, melynek összetételét a yin-víz analógiának megfelelően a mai napig nem tudták pontosan meghatározni. Csontváry vajon miért napútfestőként határozta meg magát, és törekedett arra, hogy képein a nap útjának fényeit visszaadja? A 4 oszlopos sorsfejtésben a születés havának állatjegyéből határozzuk meg az elsődleges és másodlagos mozgatórugót, persze ehhez a teljes képletnek ismertnek kell lennie. Minden esetre a ló yang-tűz elemű állatjegy. A yang-tűz pedig a nap analógiája a kínai asztrológiában. Csontváry mind a yin-víz napmester, mind a fa, mint önkifejezés, mind pedig a tűz, mint cél és mozgatórugó együttes pozitív megélésére megtalálta életében a számára legmegfelelőbb utat. Erre az útra elhívást érzett, és azon elhivatottan és kitartóan járt. A gondviselés nem pihent, megfestette velem a libanoni 5-6 ezer éves cédrusfát, melynek egyik ága kardot ránt, s fenyegeti a világot. A cédrus hatalmasra nő, és a legtovább élő növényfajta. Az öröklét szimbólumának tekintették. Vallásilag isteni tulajdonságokkal felruházott fa volt, a Szentírás 71-szer említi. A Magányos cédrus című kép modelljéül szolgáló cédrust Réder Gábor művészettörténész megtalálta egy archívumban, az Úr cédrusainak nevezett helyről készült egyik fényképen. A hely ma már a világörökség része, a libanoni kiirtott cédruserdők leghíresebb maradványaként. A két fán a csekély különbségeket leszámítva annyira egyezőek a baloldali csonkok és ágak, a jobboldali egyedi főcsonk, hogy elfogadást nyert. Csontváry ezt a fát örökítette meg, de kiragadva a társai közül magányosan ábrázolta. A fáról 2018. januárjában még készítettek fényképeket a turisták. 2019-ben már csak egy pár méteres csonk maradt belőle, végül az is kidőlt. A Csontváry által megörökített fa végleg megsemmisült. A festménynek számos értelmezése született. A szakirodalom önarcképet, az alkotó magányának kifejezését, de egyben a spiritualitást, a lélek felemelkedését is megjelenítve látja. Idézet a Wikipédiából. A művész, mint a festményein általában, a kontrasztos hatás elérésére itt is élénk, erős színeket használt. A képet a főszereplő cédrus nyugalma, békéje uralja. A középpontban a kép elején helyezkedik el, a monumentális hatás elérésére a törzsét meggyújtotta,
Lombkoronáját lealapította, tetejét egészen a vászon felső részéhez ütköztette. A háttérben lévő tájat sötét színekkel tompította el. Az alkonyati ég gazdag színezeti ellenére is harmóniát sugároz. Az ég és a táj elnagyolt, míg a fa minden részlete aprólékosan kidolgozott. A törzs repedezett hámló kérgét többféle barna színnel, vonalkás technikával hozta létre. A baloldali ágak a valódi cédrus ágaitól eltérően kecsesen hajladoznak, szinte úsznak a levegőben, a talajon lévő gyökérzete egy kuporgó állathoz hasonlít. A modell cédruson ilyen nem látható. Jobboldali csonkját kicsit lekicsinyítette, de élethűen hagyta a felismerhetőség, valamint szimbolikus bibliai jelentése miatt. Sokszor törtek le a nagy hó tömege miatt a cédrusok ágai, de ez a csonk annyira egyedi, hogy valószínűsíthetően eltért minden más cédruson láthatótól. A műelemzők szerint késmarkoló kézre, madárfejre, esetleg szögre hasonlít.